megpróbáljuk a dolgokat közvetíteni. Nem kell attól megijedni, hogy még 4 giga hátra van, mert azt látjátok igen jól, hogy Atya Úristen, hát még 4 giga, hogy lejöjjön a játék, és nem fogod tudni elindítani. Na most, ezzel szemben az az igazság, hogy elég a játéknak egy kisebb részét letölteni, körülbelül egy ilyen 20 gigát, és már tudod használni, nézheted, meg játszhatsz vele. Úgyhogy nem kell itt megijedni, meg nem kell félni, minden a legnagyobb rendben. Csak azért mondom, hogy hát ha esetleg valaki úgy megijedne, hogy jaj. De nem kell megijedni, mert nem jaj. Szóval, az van, hogy most mi ezt megosszuk. Call of Duty, az lesz most mindjárt. Megosszuk a Facebookon, és elvileg 5 perc múlva már játszható lesz. Na, úgyhogy azzal osztom meg, hogy már élőben vagyok. Faszom, mi az Istené, nem működik ennek a billentyűzete. Faszom már. Nézd oda. Na, már élőben vagyok. Nyomok a hidegháborús koddal. Lehet nézni. Jó. Nagyon jó. Akkor koddal. Nagyon jó. Alakul szépen minden. Most szépen ezt elküldjük szünetre, és ennek ellenére éjfélkor ez játszható lesz. Ha minden igaz. Úgyhogy nagyon-nagyon izgulok, mert ez most már hagyománnyá vált, hogy amikor kijön az új Assassin's Creed, vagy az új Pókember, vagy az új COD, akkor játszani kell vele. Ez nem opció, meg nem ízlés kérdése, hát olyan nincs, hogy az ember nem játszik vele. Az elfogadhatatlan lenne. Úgyhogy ezt most kihúzzuk, és nekem a fülesemet kell még gyorsan megtalálnom, mert itt is van. Jó van. Úgyhogy akkor nem tudom, mindenki felkészült. Mennyibe került ez a játék? Hát mondom, ebben a generációban még minden 60 euróba kerül. Jaj, nézd oda! Ez a hülye, meg a izét kezdi el. Azt sem kell folytatni. Hát ezért nem tudom visszajátszani, de hülye vagyok. Istenem, muszáj, hogy menjen. Elvileg itt a stream közben én nem akarom, hogy ez letöltse magát. És akkor elvileg most éjféltől semmi akadálya nincs annak. Elnézést, a zöld hátteret egy kicsit magasabban kellene, vagy valahogy máshogy megvilágítanom magam mögött. Úgyhogy az ott szarakodik. De majd erre majd kitalálok valamit. Jó, na. Mindenki itt van. Ígyunk egy sört. A sör is itt van. Van sör és van sodi. Sörivó. Be van készítve az alkohol. Mikor fogja azt mondani, hogy fos ez a játék? Miért fos ez a játék? Mit tudsz róla? Azt hallottad róla, hogy fos? Akkor ki se próbáljuk. Ja, Istenem. Gondoltam volna erre. De ez azért szar, hogy ezt csináljátok, mert ilyenkor én lehalkítom, és reggel meg lehet, hogy fontos hívásokat mulasztok el. Tehát ez az a szar. Na. Szóval.
Akkor 2 percünk van, remélem mindenki fölkészült, föl van készülve, és remélem most technikai problémák se lesznek, mert délelőtt voltak, de aztán ugye ember tervez, Isten végez, úgyhogy majd meglátjuk. Na, hogyan vagyunk időben? Hogy az idő? Várjatok egy kicsit hátrébb kéne itt rakni dolgokat, aztán jobban elférünk, csak lehet, hogy most szétbarmoltam a setupot, nem? Amilyen okos vagyok. Vagy nem, vagy igen. Nem, de. Nem, de, nem, de, nem. De jó ez így, jó ez így, jó ez így. Kicsit magasabb, nagyobbra rakjuk a sodit, és akkor meg is volnánk. Faszaság van. Na, akkor elvileg ez éjféltől egy játszható dolognak kéne, hogy legyen. Viszont lehet, hogy akkor a Battle.net-et újra kell indítanom. Lemaradsz az izgalmakról? Úgy döntesz, hogy lemaradsz az izgalmakról? Na jó van, akkor átrakom magam. Akkor elvileg éjfél van, és ugye, ha ide jövök, akkor ez még nem aktív. Mert hogy miért nem? Mert hogy szerintem a Battle.net-et nekem újra kell indítanom. Úgyhogy megpróbáljuk újra indítani a Battle.net-et, jó? És akkor az szerintem megoldás lesz. Na. Hey. És ezt még nem. És még mindig nem. Mert európai régióban vagyok, és pedig kéne, hogy engedje, de nem engedi. Na. Elvileg eznek éjféltől most játszhatónak kéne lennie. Mert látjátok, hogyha mert látjátok, hogy egyébként, hogyha most visszajátszás kicsit leállítom magamnak, de ez a közvetítésben nem fog belezavarni, látjátok, hogy egyébként you can play, tehát ezt már kijelzi, hogy minden szükséges fájl megvan ahhoz. Na, most történik valami? Nem? Akkor ez most mi volt? Minden megvan hozzá. 13-a van, akkor lehet, hogy egy nappal később kell, vagy ez hogy értik? Vagy hogy nem éjféltől játszható, mint a PlayStation? Mert a Pókember az rendben éjféltől volt játszható, de akkor megnézzük, utána nézzünk mindjárt, akkor pillanat türelmeteket kérjük. Elképzelhető, hogy ez nem éjféltől, ez a PlayStation-nél van csak így, úgyhogy most nehogy véletlenül levelezést nyissak meg minden szart, egy pillanatra kikapcsoljuk az Elgatót. Ugye ki is van kapcsolva, tehát most úgy engem láttak, és utána nézzünk annak, hogy ez most miért nem indul el. Na várjátok. Én azt mondom, hogy ez a Cold War release date, azt mondd el nekem, hogy micsoda. Na. 13-a. Release time. Lehet, hogy itt a time is fontos. Hogy melyik időzóna szerint. Igaz? Release time. 21 PT. Jó. 21 PT. Várja, este 9 PT. Akkor lehet, hogy nem várja. Este 9, 21 PT to
Nem tudom. Mi a közép-európai? Ó, akkor az reggel 6-tól játszható. Mert a 21 óra, az este 9, az európai, közép-európai idő szerint reggel 6. Ez itt a megoldás, nézzetek ide. Mindjárt mutatom. Tessék. Na hát akkor így jártam. Sajnos. Hogy a PlayStation-nél úgy van, hogy amikor odaugrik, abban a pillanatban, egy kicsit átviszem ide, és így jobban látjátok. Itt akkor így látjátok, vagy merre? Nem erre, itt látjátok. Na szóval itt látjátok mellettem, hogy ezért nincs ez most mégse. Ezért se nem van ez most. Mert hát itt írják 21 PT, 12, várjál! A 21 PT 12, 21 PT 12, az reggel 6, na várjál. Most már fejtsük meg, hogy miért nem játszhatunk vele. Tehát 21, és 21, na itt van PT, EM, tehát a 21, az PT, 21 PT, az 9, 6 óra, az 6 óra. A következő napon? Ja, 13-6, igen. Tehát igen, akkor itt ez a megoldás, hogy a 21 PT 12-én az közép-európai idő szerint reggel 6. Na hát akkor csak just chattingelünk most, mert hát nem tudunk más csinálni. Úgyhogy akkor behozom a chatet, és akkor chateljünk egy kicsit, mert ezt tudjuk csinálni. Átírom azért, hogy just, akkor lefekszem aludni, és pont reggel 6-kor kezdünk, jó? Akkor nem tudunk más most csinálni. Elnézést kérek mindenkitől. Én tényleg azt hittem, hogy kis chat, akkor jó, kis chat. Na, mert hát ennyi. Reggel 6-kor kell ezt nyomni. Hát, ki nem derülnek, ugye? Jó, hát akkor ez van. Bocsánat, akkor mindenki elmehet aludni, mert én is el fogok menni aludni. Ha van valami kérdés, akkor esetleg cseteljünk egy kicsit, de utána alszom. Folytassuk a pókembert? Jó, akkor folytassuk a pókembert helyette. Jó. Legyen úgy. Bekapcsoljuk a PlayStation-t, és akkor folytassuk a pókembert helyette, jó? Egyefene. Kicsit folytatjuk a pókembert helyette. Egy fél pillanat, csak akkor nekem meg kéne találnom, hogy melyik kábel jön a PlayStation-től. Egyébként a PlayStation hangját legalább nem halljátok, mert a szoba másik végében van. Lehet, hogy a gamer PC-t is átrakom a szoba másik végébe, pont ugyanilyen megfontolásból, hogy egyáltalán ne jelentsen semmi zajt. Így, elvileg. Én most akkor beledugom a Elgatóba, meg van dugva az Elgató, és akkor már hallom, meg is van. Na hát akkor pókemberezzünk helyette. Jó. Akkor legyen helyette pókemberezés. Akkor átírom megint a... Nyugalom, ne. Várjál már. Akkor megint át kell írni a
a címet, hogy ne legyünk félre vezetőek, mert az csúnyaság lenne. Na akkor kók folytatás. Kók folytatás, és akkor átírjuk, hogy ez nem Just Chatting, hanem a Miles Morales. Jó. Nyomunk akkor egy kicsit ezzel. Folytatjuk egy kicsit akkor a Miles Morales-t. Jó. Na. Szuper mintavételezési mód. Ez vajon mit jelent? Na. Csak azt nem tudom. Ja, igen. Itt akadtam el, hogy most ez mi a fasz. Ez a felület, ez mi történik itt? Ugye? Itt lettem elakadva. Ajaj. Gyerekek, hát itt elakadtunk. Ennél a résznél. Hogy ez itt most így micsoda? Hogyha kis felbontásból javítok, a szoftveresen javít a képen. Jó. Jó, mert nem 4K-ban játszom, ezért kicsit szebb lesz. Jó. Na így van. Oké, hát akkor menjünk vissza a térképre. Nem tudunk. Használd a szeretett előfizetős mód készítésére. Várjál, modok. Használjuk el a mod készítésére. Azt nem engedi. Jó. Tartsd nyomba. Nyomba tartom. Felszerelve. Jó. Csökkenti a távolsági támadások sebzését 25%-kal. Jó. Akkor legyen ez. Akkor van még ruhamód. Ezt nem tudom, ezt meg tudom. Jó. Bezár. De most nem tudom bezárni. Álljatok. R1. Nem enged semmit. Mi történik itten? Látómódok, ruhamódok. Másfajta mód meg nincs is. Jó. Használd szedett erőforrásokat új mód készítésére. Válasz ki a módot és tarts. Új mód készítésére. Erre gondolt, bocsánat, igen. Jó. Oké, megvan. Na, jó, de menjünk tovább. You okay, Mr. Davis? Most néztük meg, hogy a Call of Duty az... One year unlimited subway pass. Thanks. Did I get the name right? Az közép-európai idő szerint reggel 6-tól lesz játszható. Kódot akar a név, de az reggel 6-kor lesz játszható, úgyhogy reggel visszajövünk és játszunk kódot. Ígérem, hogy kódolunk. Kódolás lesz. Hű de szara. Kicsit lejjebb veszem. Don't worry, I won't tell your mom. Mikor lesz első PS5 gameplay? Hát, hogyha úgy meg lehet rendelni, hogy nem azt írja ki a webshop, hogy szállítás február 17 és 21 között. Legyen 8 tegeci. De 6-tól már játszható. Legyen 8. Mire szavaztok? Hány óra legyen? Hát de akkor hány óra legyen reggel? Legyen 10, ne hülyeskedjünk, az 10 az sok, 8. Mindenki azt mondja, hogy 8. 2 órával később, 8? 6-kor. Hát, maradjunk reggel 6-ig és indítsuk el a kodot, ja. Az lenne a legjobb, mi? Yeah! Menj el!
Oké. Hola, mijo. I wanted to tell you my favorite food truck will be at the rally tonight. Look out for a logo with a giant gyro. Hát azért a PS-os jobb lesz, mert itt azért a grafikán nem érezni, hogy ez még az előző verzió, de azért a képfrissítésen igen. Yes, they've been vandalizing Roxxon property, and I think they've been recruiting kids around the neighborhood. Tehát Why? igazából They didn't try to get you igen, involved in their message. itt azt azért érezni, hogy itt a Uncle Aaron told me about it. képfrissítésnek itt lenne helye. I ran into him at the subway stop by our house. Akad a You know he's játék. working there? No. You know I don't want you around him. Hát But you and Dad akkor a never told me why I PlayStation-nek, wasn't allowed igen, to igen. see him anymore. He used to come by our Én is place all the észrevettem, time. hogy ez mi a fasz. That's for Aaron to explain. Give me 1 second. Sorry. we're Újra still- kéne indítani a It's all PS-et, vagy valami, de Go save the world, Mom. érted. One boat at a time. Tüntet van Have I ever folyamatban, told de you you're hol? my favorite son? I've got steep competition. Love you. Bye. Hát... Na ehhez kell a PS-et akkor. Meg vagyok győzve, vagy kell. Mert a grafika sokkal szebb nem lenne, viszont azért az FPS-re szükség van. És most szerintem ez 30 alatt, alá valahogy ennél a résznél beugrik. Valami miatt. Lehet, hogy azért, mert be van kapcsolva ez a akármilyen mód. Látod itt ahol kevesebb a tereptár. Na várjál. Ott a bűncselekmény, akkor oda menjünk. Harci kihívás. Hol van itt bűncselekmény folyamatban? Lopakodó kihívás. Na legyen egy harci. Jó. Miles, are we still meeting today? Never got a text back from you. Oh, yeah. Sorry. I've been wrapped up. Nagyon szép, tehát But I'm free now. Where? nem tudom, hogy miért 78th and West End. 78? By the Science Center? nagyon szaggat a játék. You'll see. Észrevettem, én is vártam. Tehát ez 78th and West End. Guess I'll find out what she means. nézzük meg, hogy itt van-e valami beállítás esetleg, amivel itt az ember tud ráadni. Na várjál, itt vannak beállítások, vizuális, világosság, kontraszt, filmcsempészet, vizuális hatás, az nem tudom, hogy mit jelent. Ennyi, tudom, ezek vannak. Kisegítő opciók. Hát ennyi. Itt a grafikában nem enged semmit sem állítani. Játékmenet, a vezérlő, kamerát engedi állítani. Nincsenek, egyáltalán nincsenek grafikai beállítások. Úgyhogy akkor ez a... Ennyi. Ezek vannak. Na. Inkább menjünk a Na várjál, nem a harci kihíváshoz, jó? Ha már itt vagyunk. Nem tudom, indítsam újra a PS4-et, vagy... Érdekes. Reggel, mint hogyha nem lett volna ilyen probléma. Most meg úgy hirtelen. Várjatok, egy valamit ellenőrizzünk le, lehet, hogy van hozzá valami frissítés. Nem? Nem, legújabb változat. Akkor próbáljuk meg azt, hogy bezárjuk és újraindítjuk. Próbáljuk meg, hogy újraindítjuk a PS4-et, nem? Hát ha az megoldás. Na várjál. Hogy is kell azt se tudom már. Hogy kérentkezés. Jaj, ne! Na mindegy, így is jó, ez is fog. Mindegy, akkor lépjünk be. Na mindegy, próbáljuk meg így, hát ez segít. Reménykedjünk benne. Nézhetetlen így stream. Hát most...
Ez a PlayStation-nek a sora. Pedig meg vagyok győzve, hogy PS5-ön kell nyomni. Nem, hát ő ki van tisztítva a PS4. Úgyhogy... Na mindegy, hát ez van. Most megnézzük milyen lesz. Nem indítottam a gépet újra. De a játékot igen, hát ha segít. De reggel óta nem volt újraindítva a játék. Hát fene tudja, hát most... Érti az ember, hogy kijött, és hogy elsősorban PS5-re írták, de hát azért... Na. Azért... PS4. Azért ne. Folytatni akarom, ahonnan ott volt. Ez most egy töltőképernyő? Itt azunk? Kezdés, jó. Az egy mentett játék. Jó, akkor onnan folytatjuk. Folytatás. Na. Hát nem kaptál? Nem volt. Még a Miles Morales se volt a dobozosan a Saturnban, nem hogy PS5. Na most legalább látjuk, hogy miért kell venni PS5-öt. Mi? Hangnak kéne lennie. Látjuk, hogy miért kell venni PS5-öt. Na. You know the quickest way to end a fist fight? Don't use your fists. In this challenge, grab stuff, spin it around, and whack enemies with it. You can grab objects, enemy weapons, even other enemies. Every hit scores a point. Approach the prompt when you're ready. Road practice. Nice. Jó, nem lett gyorsabb. Ez ilyen. Hát... Egészen. Na. Egyéb. Most már minden mozdítható el van mozdítva. Á, nem, még mindig vannak tőle tárgyak? Á, még mindig van. Egy. Jó. Hát! Mi van? Nem a net a gond, most már nincs gond a nettel. Valamint, hogy most éppen nem a nettel van gond. Meg nem is a streamer géppel, ez a PlayStation ilyen. Jó. Yanking a weapon out of the dude's hands and throwing it back at him? Poetry in motion. That's how you do it. Okay, yeah. Windmilling people? Very satisfying. Nice hit. Sorta getting dizzy. Having fun though. Got him. Grabbing and spinning stuff from the environment is a great crowd control move. Easy does. Not enough hit, bud. You wanna try again? Almost got there. Not quite though. Jó van. Na, fantasztikus. Nem sikerült? Yanking a weapon out of the dude's hands and throwing it back at him? Poetry? Ja, hogy kör meg tudom fogni, és... That's how you do it. Okay, yeah. Windmilling people?
Very satisfying. Hogy meg tudom fogni a fegyverét, és körbe tudom forgatni a fegyverét. Aha. Nice hit. Sorta. Getting dizzy. Having fun though. Faszom, ja, nem sikerült a kihívás. De nem tudok mit csinálni. Ez ilyen. PlayStation. Yanking the weapon out of the dude's hands and throwing it back at him. Poetry in motion. Ez egy nagyon elbaszott üzletpolitika szerintem a Sony-tól, hogy Windmilling people? Very a satisfying. programot kihozzák, de a szoftver hozzá meg csak alacsony példányszámban elérhető. Ugye a hardware. I hit more dudes to get on the board. Up for another round? Na jó, hagyjuk. Próbáljuk meg még egyszer. Mi van a hanggal? Próbáljuk meg még egyszer. Jó a hang. Yanking the weapon out of the dude's hands and throwing it back at him. Poetry in motion. Got him. That's how you do it. Okay, yeah. Windmilling people? Very satisfying. Grabbing and spinning stuff from the environment is a great crowd control move for P-dubs. Oh, that felt good. Baszd meg, jó, leszarom, ez egy hülyeség. Jó, mindegy, menjünk a küldetésre inkább. Ez ilyen. Igen, küldetés feladása. Pókember hangja nem jó. Nem. Na jó. Another Spider-Man. I can't wait to hear what Jameson. Haladjunk a történettel, sztorival, elég volt a kihívásokból. Hát úgy gyerekek. Hát ez tényleg nem... Hey, Danicast fans. Mint hogyha reggel nem lett volna ilyen apadós. Can't get out of your head. Maybe it's Egész a scene from a érdekes. movie, a headline you read on the back of someone else's newspaper, or your friend's play-by-play of a no good, very bad date. Well, for me, that story is the underground. Who are they? What do they want? Tehát most gyakorlatilag egy olyan játékmód lett, vagy olyan grafikai mód lett bekapcsolva, ami belassította ahhoz képest, hogy reggel játszottunk vele. Hihetetlen. Jó. Most ez arról szól, hogy... És ezt nem lehet befolyásolni, mert PlayStation, mit csinálsz vele? Hihetetlen, basszus. Jó. Gyakorlatilag akkor ezt tudja. Nem. Ez nem PS5. PS4 szól. Egyelőre, mert PS5-ből nem volt még. Gyerekek, hihetetlen, meg vagyok győzve. Meg vagyok győzve, hogy PS4-et kéne vásárolni, de hát... Hogy PS5-et kéne vásárolni. Az biztos. Hey, Molasses! Up here! Fire escape's shakier than it used to be. Careful on the way up.
Igazából, amiatt megvan a PlayStation, ez az első olyan, aminél konkrétan a szaggatást. So, this is why you wanted to meet here. Almost bailed you took so long. Give me a hand, it's stuck. Skint kell váltanod, te barom. Vár skint. Miért a skin miatt akadnak? Time capsule seen better days. Mi a... You remember the combination? Yeah, it's Mi köze van a skinhez? You kidding me? Y'all gotta start remembering this code. Mert ez átvezető animáció. We'll remember, we'll remember. Well, remember. Hihetetlen. Yeah, good. Nem tudom, amióta megvan a PlayStation, ilyet, hogy konkrétan akad egy játékért, még nem is láttam. Oh, Olvasd el a skinnél. secret, keep it safe. Hey Rick, you gonna Vár take that skint. job Jó, at vár Roxanne? ruhát. Why? You gonna take it if I don't? Maybe. Waiting to see the offer. Okay, competition. Eh? Megnézzük, de Well, hát we're talking a good game. voltunk I need ezzel a to, ruhával már. lead their clean energy group. You know me. Clean power, save the world. I love my nerdy fan club. Oh. De nem, csak azt nem értem, hogyha ilyen szarul írják meg, akkor semmi gond nincs azzal, hogy csak You remember PS5-re the jön code, ki. right? Mert ha csak PS5-re jön ki, és Nice. A reward. és mellette I mean, van our elég energy converter raktáron. was pretty fire. Truth. De például 19-én jelenik meg, igazából hivatalosan csak jövő héten a PS5, akkor miért jön ki korábban a játék? Tehát, Goober Central. meg miért hozzák ki Suave as ever, though. Yeah. azt, amivel normálisan lehet tőle játszani, azt a gépet, hogyha nincs benne a boltban. Something going on with him? You guys fight or something? No. No fight. Finn, Ilyen már It's fine. volt egyszer, hogy egy ilyen kérdéssel, hogy milyen érzés ilyen, meg olyan karaktert Crap, now I'm játszani. late. És ehhez mit szólok? Erre válaszoltam, hát annak I a feel like we both have egy- stuff we're egy not sharing. később visszavont, de No olyan secrets. kitiltás lett a Twitch-ről az eredménye, Maybe. ami permabannak indult, tehát még egyszer ebbe a See you soon, csapdába shortstop. nem sétálok bele. You know I'm taller than you now, right? Not in here. Hihetetlen. Jó, majd mindjárt a animáció után megpróbálom skint váltani, hogyha nektek azt mondjátok, hogy itt a skinnek bármi köze van hozzá. Mert hogy Middle school graduation was bittersweet. Finn No. went to Midtown High, but I got into Brooklyn Visions. válaszolunk egy másik ruhát. Man, it was so good to see Finn. I should find the other time Nice. capsules we hid, but a little later. I gotta get home from Mom's rally. Good time to use this unlimited ride pass. Gyors utazás. Na van gyors utazás, jó van. Hát... De miért raknak bele olyan... miért raknak bele olyan skint, amitől beszagadt a játék? És miért nem adnak ki ez egy patchet? Tehát... hogy tesztelték ezt. Nem az a gond, hogy akad, hogyha ez az akadás ez olyan módon orvosolható lenne, hogy elmész a sarki boltba és elhozod a PS5-öt. És akkor nem fog akadni. Érted? Come on, we're gonna be late. Ja, ilyen az art style az Into the Universe-nek. Dude, I am so filling your suit with snow. Are you still Into wearing the this suit? Spider-Verse-nek. No, just in Universe-nek. case. It's gonna be fine.
Amiatt volt, azt mondod. See, Jó. this is my favorite part of living in Harlem. Pop-up street fair, best food in the city. Ja, értem, azt mondod. This Jakad. is pretty cool. De nem láttam konkrétan különös izéket. Na ide, menjünk tovább. Honey, you're worrying too much. Maybe save some seasoning. Can I get the fish sandwich with pepperoni and cheese? Nem, mondom, semmi sem gond. Na. Good luck, Miss Morales. Thank you, Tim. Look, Ja. Roxanne's really into the De constant. te nem vált ilyen rajzfilmszerűvé. For real. Buenas noches, vecinos. De nem vált You rajzfilmszerűvé. remember what we lost when Roxanne bulldozed this block? Hey, you okay? Let me remind you. Yeah, it's just last That was time Paulo's Creamery, we did one of these, my bad. home of the best hand-rolled ice cream in New York City. And Junipero's daycare. It'll be okay, man. Your No. mom's got people looking out for her. St. Teresa's Church, whose choir built Plus, Haladjunk how a your spider. történetbe. even now, Roxanne is transporting Newform, its experimental fuel, across the city. But they won't tell us the risks. This message is from Roxanne. The man you answer to, Simon Krieger, is a killer. This plaza is a monument to everything he's done. I won't let it open. The underground will stop it. We've got a Oha. situation here. Everyone, stay calm! Nowhere to run! Weapons up! They need you. I'll help your mom. Akkor váltunk skint. Mondta trumpista Sodi a tetőn. I got you. Let's go! Ha azt mondod, hogy emiatt, akkor... Oh. Áó. Na jó. Meg kéne venni. Hát, küldj be egy linket, ahova osztrák címre kiszállítják. És nem azt mondják, és nem azt írják, hogy február, meg vagy majd valamikor, amikor. You're down. Faszom! Hát... Nem a nettel van gond. Mert én is ezt látom. Képernyőn. This isn't about you, Spider-Man! We'll get you! You can't beat all of us! Not alone! You, Spider-Man! Go after Roxanne! Where the You attacked the wrong rally!
Hát faszom, hát ez nem lehet. Mi? De jó ez, így most már élvezhető. Nem az volt a gond, You attacked the wrong route. bad fucker. Okay. Bazd meg. Basszus már. Honnan lőnek rám? Az meg. I stopped you at the subway. I'll do it again. Miles, we made it home. Not just driving your mom to the hospital. What? Is she okay? She hurt her arm when she fell. Don't worry, I'm taking care of her. What about you? What's the underground doing? This attack doesn't make sense. Thought they wanted new form, but there isn't any here. Had to figure out the Tinkerer's next move. Okay. I'm logging into your analytics. I'll help how I can. Good idea. And Genki, thanks for helping my mom. Anytime, man. I'm gonna stop you and your grocery guns. Listo? You're weak, and we'll crush you. Why do you not make a mistake, Spider-Man? Faszom. Kicsit faszom történetet. Got hands? Catch.
Faszom már. Bazd meg! Bazd meg! Bazd meg! Na. Jó van. Ajaj. Miles, gracias a Dios. Where are you? I'm at home, but I can come to the hospital. No, stay where it's safe. Okay. But you're hurt. What if Hol something lesz ez? happens to you while I'm not there? Jó, basszus, hát próbáljuk meg. Ruhák, tessék, kicserélünk egy másik ruhát. Nem tudom, tessék. Kész, legyen ez. Jó, tessék. Ezt legyen szakadt ruha. Jó, tényleg, nem. Hát nem le... De értem, hogy artstyle, de minden gyorsabb lett mondjuk, jó? Nem volt vészesen nélkül sem, meg ezzel sem van. I'm headed to Braithwaite Bridge. There was De jó ez, vagy... Nem élvezhetetlen az a lényeg. Na váltsunk vissza. Okay, I'll be careful. Oh, that explosion looks bad. I gotta hurry. Igazából ugyanolyan szar. De értem, hát ha meg már ugyanolyan szar, akkor legyen ez. Hát ez van, nem? Ez van. Ha engem kérdeztek, akkor nem hoztak egy jó döntést a Sony-nál, hogy
Ilyen hülyesége. Az ember akkor akar játszani vele, amikor friss, és miért jelenik meg ez a PS5-nek a hivatalos megjelenése előtt már. Tehát már kezdjük ott. Looks like the plaza was just a warm-up. Or a distraction. Rottyon vagy. Miért vagyok rottyon? Let's not shoot each other, all right? Hajjaj, itt a főnökük. Hajjaj. We're after the new form. Ignore everything else. Ja. Nem. Hát most így hiába lenne Xboxom. Ez a játék, ez PlayStation exkluzív. Tehát PS5-öt kell venni. Get rid of him. Then grab as much as you can carry. Jó vagy. Most őszintén a... Hát úgy érted, hogy rottyon vagyok, hogy érezni rajtam, hogy a lesz, ami lesz érzést, úgy nagyjából bármiben való konkrét reménykedést azt leadtam. Aztán lesz, ami lesz. Csak ugye a 5 év. Miles, I saw the explosion. Are you okay? I'm fine, but did you see the Tinkerer? Finn. My God. I saw her today. If I just put everything together. This is not your fault, man. I was so happy to see her. I wasn't paying attention. I have to pay attention. Na jó. Ó, meghal. Értelek, nem vagyok, csak nem az első, nézd, az első körülbelül ilyen a szokásos 3 hétben az ember ugye összeszedett, aztán utána meg már faszom. Utána van az, hogy már oda a terv, aztán majd lesz valami. This is not your fault, man. I was so happy to see her. I wasn't paying attention. I have to pay attention. Faszom, na jó. Hát a munkakeresés első 3 hetében az ember még egybe van. Hogy értem. Aztán utána meg már... Szerintem interjúban magam is éreztem, hogy szerintem ők is érzik, hogy itt már itt kezdek már itt egy ilyen kevésbé összeszedett lenni. Az ember próbálkozik, de hát... Nehéz ugyanolyan motiváltnak lenni, mint például akár nyáron, akár most ősszel a 2 héttel ezelőtti interjúkon. Na mindegy. Ja, motiváció az hogy már oda megy. Na mindegy, de nem igazából itt most már hogy... Miles, I saw the explosion. Are you okay? I'm fine, but did you see the Tinkerer? Finn. My God. I saw her today. If I just put everything together. This is not your fault, man. I
was so happy to see her. I wasn't paying attention. I have to pay attention. Guys, compass is look! The newborn storm! He is spawning! Get him out of here! You're down. You'll pay for that! Keep him out of the air! I can pay for that! Kill you! Na jó, és akkor ez így hogy legyen. Bazd meg! Bazd meg!
comes down. Hogy van? Help! Help! Help us! Come on! Na, sikerült. Ja, bassz, busz, jaj. Egy. De hogyan? Bazd meg! Hülye fasz! Mi lesz, hogy gyere egy? És? Fokhálóvető. Ja, Isten, ja. Oh, már ezt a szar. Az meg már ezt a szar. Na jó, én ezt a részét nem bírom. Nem vágom, hogy itt mit kell csinálni. R2, oké. Everybody get out! Everybody off! No, that's funny. Don't worry, I got you! Na, megmentettük. Jó van. Ez azért látványosabb, hidas jelenet, mint ami a Avengers game-ben volt. Gotta get it stable. Stick! Okay. I need something they can cross. Na jó, nyomjuk. A fehér vagy a fekete pókember az igazi. Hát most szerintem a fehér ruhás az jobb, nem? Most ez a fehér ruha az jobb. Nehogy a fehér nézd fekete buszon. Jó van. Na, jó van. Everyone's safe. After the explosion, the bridge started to... You've got eyes on the other Spider-Man. Please advise. What's going on? I have no idea. Copy. No!
No, I'm not your enemy. What are you doing? He saved us. Hey, leave him alone. I'm recording this. You're watching. Put that phone away now. I said put that phone away now. Hey, get your hands off me. Leave now. This is your last warning. I saved him. What the hell? Where'd he go? Oh my God. Did he go over? Did they push him? What happened to him? Noah. What happened to Roxxon being here for us? Lina Vision, az nem tudom. Majd ránézek, nem tudom mi az. Are you okay? Na, majd akkor innen folytatjuk. Reggelkor, ne 8-kor kezdjünk, hanem kezdjünk 9-kor, jó? A Call of Duty-val. 6-tól játszhatod, de azt mondjátok 6 óra az túl korán van. Na 8 vagy 9? Utolsó szavazás. Mikor kezdjek reggel? A Call of Duty-val, 8-kor vagy 9-kor? This is messed up. Na. That's not what happened. 9-kor már mindenki fölébredt szerintem, nem? Finn's the tinkerer. Legyen 9. She stole the new form. Valakinek munkája is van, legyen 9, jó? 8, 9, 10, 10, 7, 30. I'm headed to the campaign headquarters. 7, 30. You boys need anything while I'm 9. Na jó. I could pick up. Én szerintem a 9 az jobb. Na, lesz 9 óra, jó? 9. 9-kor kezdünk. Kérófi. Ezt a jelenetet még megnézzük, aztán elbúcsúzunk. Elteszem magam holnapra. Beállítom a ébresztőt 8-ra. Így csak 7 órát fogunk aludni. Vagy fél 9 és 9-kor kezdünk, jó? You could have died. Our family doesn't give up. You know that. Menjél a Medium Markba, hát ha már ott van a... Nem ez. Jó, igen. Mom. Most már le van töltve, most már tök mindegy. Ja, a Medium Markban, hogy hát volt van lemezem maga. De akkor is tök mindegy. Hát 10-kor nyit a Medium Markt, hülye vagy. Hát oda hiába megyek. Meg most már le van töltve, nem az a gond. I thought I'll be able to fix anything. Do anything that Spider-Man does. Whenever you say Spider-Man, you always mean the other one. You're Spider-Man. You can fix this. Your way. De mondjuk azt a részét tényleg nem értem, hogy egy fekete karakternek miért van spanyol neve. Nem, ez nem rasszizmus, csak az amerikai filmekben a spanyol nevű karakterek vagy szereplők általában a latinok szoktak lenni. A feketéknek meg angol nevük van. Tehát, hogy itt van valami olyan kulturális háttér, van valami kulturális háttér, amit nem értek, hogy ez így hogy van, mert nem tudom, én amerikai filmekből indulok ki, és ott ilyet nem látni.
Nagyon ott a spanyol nevük, a latinó karaktereknek van, a fekete karaktereknek meg ugyanúgy angol nevük van, mint a fehér karaktereknek a filmekben. Na mindegy, majd akkor innen folytatjuk, most nekem nincs kedvem ezt most majd folytatni, akkor holnap folytatjuk a Call of Duty-val, meg majd fogjuk ezzel is. Most egyelőre csinálunk egy manuális mentést, jó? Jó van. Na, nem, csak nem értem. Nem akartam ezzel mondani semmit, csak hogy a logikát nem, meg mondom, amerikai filmekből ismerem Amerikát, és ugye ahhoz képest meg ezt nem tudom hol rakni. Na, jó van, akkor reggel 9-kor Call of Duty-zunk. Na, akkor addig is